született meg a... Itt látható, hogy rögtön te jóig mennyien vannak. Akkor gyorsan pauzáljuk a játékot, hogy tudjunk nekik építeni valamit. Alapvetően én ezt a korábbiakban Twitch-en ezt a játékot már elkezdtem karrier módban, de aztán arra jutottam rá, hogy jó a karrier mód, de nem vezet annyira, mint amennyire én szeretném, viszont túlságosan megköti az egyes épületeknek a helyét. Volt, amivel konkrétan 10 percet szenvedtem, hogy akkor hova is rakjam le. Nem lett egyszerűbb a játék a Planet Coaster 1 óta, sőt mondhatni, hogy egyre bonyolultabbá válik, meg az is egy jó kérdés, hogy milyen irányba vigyük el, mivel úgy is lehet akvaparkot is építeni, ez az újdonsága a játéknak, amelyet tulajdonképpen a Roller Coaster Tycoon 4-hez integrálták, a Roller Coaster Tycoon 4 Soaked játékát, ami a Soaked kiegészítő volt, ahol vízividám parkot lehetett építeni, ezért úgy gondoltam, hogy akkor mi is vigyük el egy ilyen aqua irányba ezt a dolgot. Nagyon kell egyébként vigyázni rá, hogy ezt meg ne nyomjátok, mint például az előbb én is megnyomtam, mert akkor az egészet törli. Meg kell építeni a bejáratot, a kijáratot, illetve meg kell építeni a bejárathoz vezető utat. Megpróbálom minél hosszabbra építeni ezt a bevezető szakaszt, hogy minél többen jöjjenek majd ide, illetve kell még nekem egy kivezető szakasz is. A kivezető szakasznál ott lényegében már csak a hagyományos út fog kelleni. Ez már itt nagyon jó is, majd itt pedig föl lehet virágoztatni a többi rész szó szerint, mert majd ide fákat, növényeket lehet telepíteni. Csak hogy ez még a korábbiaktól eltérően nem fog így működni, hanem valamilyen fajta energiaforrást kell hozzáadni. Ugye van nekünk egy ilyen energiakábelünk, amit az energiaforráshoz lehet majd csatlakoztatni, de kell, hogy energiaforrásunk is legyen, ez pedig nem más, mint ez a Power Generator. Azt gondolom, hogy körülbelül ide fogom lerakni majd a Power Generator-t, és akkor itt ki tudunk alakítani csak az alkalmazottaknak egy részt. Ide jöhet majd az alkalmazotti pihenőszoba is, sőt, akár ez úgy is jöhet, ez most jutott eszembe, hogy megépítjük itt mögötte. Tehát valahogy itt be tudnak surranni, majd mondjuk itt, és akkor ide eléggé szállegyenesre sikerül, de mindegy, ezt most engedjük el. Na, úgyis át fogom építeni, úgyse bírom ki, hogy ne legyen ez átépítve. Ha már építkezünk, akkor legyen szép. Szóval, igen, mondjuk ez egy probléma, hogy így bele tud válni az útba. És ráadásul még ha arról van szó, akkor itt is tud gondokat okozni, de nem baj, ezt majd fákkal kitöltöm, és akkor majd még talán jól is fog kinézni. Na így. Most már jó lesz. És akkor ide lehet lerakni egy részről majd a Staff Roomot, ami pedig itt lesz majd a Facilitiesnél, de ami még fontosabb nekünk, az az, hogy egyáltalán egy energiaforrás le tudjunk rakni. Itt eléggé halványan látszik az út, de azért meg leszünk ezzel. Ez lesz itt az áramforrás. Ezzel meg vagyunk, de ez még
természetesen nem elég, mert hogy kell nekünk egy distribútor is, vagyis egy olyan valami, ami elosztja az áramot. Szóval egy eléggé komplex rendszert lehet így fölépíteni, meg hát kell is árammal, vízzel és minden karácsonyfa dísszel, ami egészen egyszerűen azért bonyolítja a dolgokat. Ide még beépítem ezt a stuff pefet, majd ez úgy is látszani fog, hogy mit lehet ezzel kezdeni, és akkor tulajdonképpen ezt meg is lehet nyitni. Annyit még megtennék, hogy mivel rögtön az elején lesznek alkalmazottaink is, ezért építenék még egy staff roomot is, amit pedig itt lehet a facilitiesnél, és hát most vagy beírjuk, vagy itt van a staff facilities, de hát ez egyelőre ilyen barakszerű képződmény, nem baj. Építünk mondjuk akár, ha építünk egy large-ot, ezzel szerintem jól meg leszünk. Egyelőre maradunk ennél a barakszerű képződménynél, illetve itt van talán ilyen különböző blueprintek, igen, na, hogyha ezeket a blueprinteket nézzük, akkor tudunk ötletesebbeket is venni. Igaz, hogy drágábbak, de legalább mondjuk akkor lerakunk egy ilyen picit, és mindjárt sokkal jobb lesz. Ami még kell az induláshoz feltétlenül, hogy itt majd nyilván a pisi és az egyéb dolgok azok lesznek az emberek körében, úgyhogy akkor keressünk még egy WC-t. Rengeteg sok épület van már most. Planet Coaster Toilet, a Changing Room az majd a medencékhez fog kelleni. Egyébként nagyjából vezet a játék, de azért biztos, hogy lesznek majd ebben meglepetések is. Ez megvan, és akkor még valamilyen sapot tegyünk le, ami úgy mindenkinek jó lehet, mondjuk, hát egyetek pizzát, gyerekek, azzal biztos, hogy nem fogunk rosszul járni, de ezt nem is ide akartam, ezt áthelyezzük, ebből nem csinálunk problémát, és akkor még valami ital, és nagyjából úgy készen is leszünk arra, hogy el tudjuk indítani a mi vidám parkunkat. Pipshot Juice. Nem Pip Show, hanem Pipshot. Jó. Oké. Indulhat a menet. Jöhetnek az emberkék. És, ami még fontos, de ezt már, mivel láttatok már jó pár gazdasági szimulációs játékot, a kukáknak az elhelyezése. Valószínűleg mindjárt meg is fogom találni ezeket a kukákat. Valamint ide majd lehet rendesen egy bejáratot is építeni. Meg más nem, akkor csak írjuk be azt, hogy bin, és akkor szerintem meg fogjuk találni. Egyébként szerintem itt kell, hogy legyen, mert hogy itt vannak a lámpák. Nature Special Effects Buildings. Na, hol vagytok ti kukák? Addig pauzálom, míg meg nem találom, mert ezek itt bezuhannak, és akkor aztán lesz nem ulas. Nem kevés keresgélés után jöttem rá, hogy úgy kell előhívni a kukákat, ez lehet, hogy másnak is problémát fog majd okozni, hogy ugye itt nem igazán találjuk, de itt a Skinnery-nél lesz, hogy azt mondani, hogy akkor create custom, tehát lehet váltani a különböző blueprintek között, és akkor itt már itt lesznek majd a kukák.
Ez elég fontos, hogy ezeket lerakjuk, mint ahogy majd a különböző padokat is, úgyhogy ebből le is rakok egy párat, de közben már akkor pöröghet is a dolog, és be is lehet szívezni, hogy ezek a kedvencek legyenek, mint hogy akkor ezt is itt beszívezem, lerakok minél több padot, hogy ne legyen abból probléma, hogy hol tudnak leülni. Ezek nem kerülnek olyan nagyon sokba, viszont fontosak abból a szempontból, hogy majd a későbbiekben minél kényelmesebben érezzék magukat a látogatóink. Illetve, hát igazából itt keményen a bőség zavara fog megjelenni, mert például mondjuk itt lehet különböző kis növénykéket lerakni, amitől szintén sokkal jobban fogják érezni magukat. Itt egy ekkora nagy fa, az talán túlzás. Mindegyik olyan nagy. Kaktuszt azért talán nem raknék le. De mondjuk egy ilyen kis fát, azt igen, már is mennyivel jobban néz ki, és akkor még mindenképpen építsük meg a bejáratot is, valamint vegyünk föl alkalmazottakat is. Biztos, hogy egy takarító az kelleni fog. Egyszer. És biztos, hogy olyan is kelleni fog, aki pedig majd az üzletekben fog árusítani, ebből rögtön 2 is jöhet. Annak érdekében, hogy meg tudják nyitni a pizzériát is, és az italos boltot is. Ó, akkor nem kell nekünk vendort fölvenni, mert azt mondja, hogy ha egyszer kinyit, és nekünk csak ki kell nyitni, akkor automatikusan föl is veszik az alkalmazottat. Jó, akkor viszont ez azt jelenti, hogy ezt a maradék 2-t nyugodtan ki lehet rúgni. Én kedves vagyok, hogy rögtön kirúgással indítok. Hol is vagy te? Te már mehetsz is. Mert hogy automatikusan fölveszik az alkalmazottakat, csak nekem ki kell nyitni. És itt van még a Planet Coasteresben. És téged már is küldtelek. Mehetsz haza. És még van egy másik, akit szépen el kell küldeni. Jó, akkor ez tök jó, hogy automatikusan fölveszi az alkalmazottat. És szerintem építsünk rögtön egy másik játékot, még mindig Flat Ride-ot, de valami izgalmasabbat. Mondjuk ez a Cube, ez izgalmasabb, hát drágább is. Akkor maradjunk talán ennél a viking hajónál, ez jó. Néz ki, ide lepakolászom. A bejárat az úgy tűnik, hogy csak ide kerülhet, de akkor már inkább kerüljön ide, a kijárat pedig máshová nem is. Az nekem így nem tetszik. Próbáljuk meg ezt megfordítani valahogy. Azt hiszem, talán ezt is Y-nal kell, és így már jó lesz. Kössük össze a bejáratot az úttal, legyen valamivel hosszabb, ilyen szép szabályos, és még kell nekünk szintén ide egy ilyen kis levezető út, és így egy egészen jó körforgalmat lehet majd itt létrehozni. Nyithatjátok a dolgot. És felvettem még egy alkalmazottat, akit majd ki kell rúgni. Eléggé sok ember jött be rögtön az elején,
Amit pedig még mindenképpen szeretnék, az az, hogy legyen egy bejáratunk. Váltok a blueprint nézetre, és valahol itt lesz az entry is. Itt ez biztos, hogy jöhet, egy ilyen guest service. Akár ez ide is. És akkor most már tudom, hogy majd ezt meg kell nyitni. Vagy pont ide lesz majd, ahova fog jönni alkalmazott. Ezt a kukát egy kicsit arrébb passzintjuk, jó? És akkor majd meglátjuk, hogy ez hogy működik. Igen, elég sokan bezuhantak így rögtön az elején, ami nem baj, mert elvileg akkor hozzák nekünk a pénzt is. Még gondoltam, hogy akkor építek egy bejáratot is. Most lehet megnyitni. És akkor innentől kezdve ez is áll az embereknek a rendelkezésére. És legyen nekünk egy bejáratunk is. De például itt még addig is egy ilyet le lehet rakni. Szépen az úthoz simulnak ezek az épületek, csak néha a padokat kell átrendezni. És közben itt jelezte is már az első problémát, hogy van egy olyan alkalmazottunk, aki viszont nem csinál semmit. Igen, akit még fölvettem így pluszba, még az elején, csak most azt kéne kitalálni, hogy ő kicsoda, és hol dolgozik. Igen, guest service, shop, upswing, pipshot, pizza, igen, Annie, na akkor ez a Beatrice, aki nekem ide nem kell. Ezt kirúgjuk. Viszont fölveszünk egy mechanikust, hogy ő majd meg tudja szerelni a különböző játékokat, amik majd amortizálódni fognak. Itt van az entrance. Két fajta közül is lehet választani, hogy szebb legyen. Ez a Planet Coaster 1, illetve ez a 2, nekem ehhez jobban tetszik, mert ilyen kis szebb, színesebb ez a dolog. És akkor nézzünk újabb játékokat, valamint nézzük azt is, hogy hogyan lehet majd kutatni, mert hogy a kutatásfejlesztés az egy fontos része a játéknak, amit mindjárt meg fogok találni, majd hogy hol van. Itt a workshop lesz, tehát nem a research lab, hanem a workshop az, ami nekünk majd kelleni fog. Ezt ide lerakom, és innentől kezdve akkor tudunk majd kutatni, fejleszteni is. Igen, egyébként nem árt, hogyha az ember tudja, hogy hogy hívják ezeket. És akkor itt, hogyha erre rákattintunk, akkor tudjuk megnyitni. Van egy-két dolog, ami nem egyértelmű elsőre ebben a játékban, de ettől függetlenül még egy nagyon jó, hosszú távú szórakozást ígér, úgyhogy arra is gondoltam, hogy ez most mindenképpen egy hosszabb tartalom lesz. A zsufi az nagyon nagy, az látszik, úgyhogy tuti, hogy kéne építeni még utat, hogy el tudjanak egy kicsit menni. Ez a kis körforgalmunk, ez nekünk jó lesz, csak figyeljünk arra, hogy illeszkedjen. Ugye eleve a játék már úgy van beállítva, hogy nem egyenes utakat épít, ezt a Manor Lords óta már megszokhattuk tulajdonképpen, sőt talán itt már a Planet Coaster egyben is így volt, hogy nem a négyszögletes utak, illetve nem a sakktábla-szerű elrendezés az, ami divatba volt. Építhetünk még egy ilyen flat rides-ot. És én most arra gondoltam, hogy talán egy ilyen kis lazább, ilyen teacup is beleférhet, de van itt egy jobb is, ez az Iron Claw, ez nekem jobban tetszik, ez brutálabb ez a gép, megfordítjuk, és igen, itt lesz
Érdekes, ennek már mind a 4 oldalán lehet bejáratot építeni, bejárat, kijárat, és akkor összekötjük a bejáratot, de most nézzünk egy másfajta típusút, mondjuk egy ilyet. Igazából a Vidám Park az azért egy hálás műfaj, mert ott nem tudsz igazán rondát alkotni szerintem. Tehát úgy kb. Minden el tud férni. A legnagyobb gics is, mert ez erről szól, hogy minél gicsesebb, minél dekoratívabb legyen. Na, ne legyünk ilyen szigorúak, nem kell azt mondani, hogy gicses. És akkor ide is lehet egy másfajta utat építeni. Csak óvatosan, hogy nehogy a játékot romboljam le. És itt tudom ezt megalkotni, akár egy ilyen aszfalt, akár mondjuk ez a kékesebb színű, és mehet, és ennyi, és mindjárt nyitjuk is a játékot. Természetesen ugye gondoskodni kell arról, hogy megfelelően, sűrűen elhelyezzük a padokat, illetve az egyes kukákat is. Itt, hogyha váltok a blueprint és az alap készlet között, akkor már itt van, amit beszíveztem, úgyhogy ezeket itt mind lehet pakolászni. Sőt, úgy tűnik, hogy már egy ilyen speciális effektet adó dolog, ez már szerintem eleve be volt szívezve. Jó. Közé pedig jöhetnek a különböző növények, de akkor már, ha trópusi, akkor a kis trópusi fák, és úgy tűnik ez úgy működik, mint a City Skylines egyben, egy kicsit megszaladt, City Skylines 2-ben, ráadásul nem is az egyben, ez egy picit megszaladt itt, nem baj, ezt visszavesszük, csak óvatosan kéne, hogy nehogy valami más romboljak szét. Jó van, akkor megpróbáljuk egyenként lerakni inkább, jobb a békesség. Igen, itt a Scenery Brush, ez az, ami szintén eléggé különböző helyen érhető el, fák, és akkor nekünk, hát szerintem a trópusihoz igen, mondjuk egy jó kis banánpálma az elfér itt, nem is olyan drága, és akkor itt besétálnak a banánfák között, és itt tudnak föllépni erre a vaskaromra. Nézzük meg a pénzünket, hogy hogyan állunk. Egyelőre negatív profitot tudhatunk magunkénak, bár a működési költségek szempontjából már nem. Mert 1622 a mai napi bevételünk, 600 a kiadásunk, vagy hát ahogyan a gazdaságisok szokták mondani, költségünk. Ezt egyébként tűzzel vassal írtom a tanóráimon a kiadás fogalmát, mert kiadása csak a háztartásnak van, a vállalatnak ugye költsége van, kiadása csak akkor lesz, amikor majd azt kifizeti. Egy kis extra közgazdaságtanóra, gyerekek. Így a Planet Coaster építése közben, meg egy-két extra bambuszfa is ide fog kerülni. És ezt még nem nyitottam meg. Jó van, Andriska, okos vagy? Nagyon okos vagy. Hát nem. De nem baj, ettől függetlenül szépen jönnek, és most már szerintem itt is majd meg fognak ragadni. Még azt nem tudom, azt hiszem, hogy vizet azt majd csak oda kell nekem bekötni, ahol medencék lesznek. Előbb-utóbb lesznek medencéjénk is, de lehet, hogy még először a kisebb dolgokat részesíteném előnyben. Persze vannak ilyen nagyobb dolgok is,
de majd úgyis ez ki fog derülni. Tudunk magunk is kreálni különböző épületeket, illetve különböző olyan játékokat, ami már nem a flat rides, hanem a track rides körébe tartozik, tehát aminek pályája van lényegében, de egyelőre még ezeket hagynám. Azt kéne megnézni, hogy megnyitjuk, és akkor mit tudunk kikutatni majd ezzel kapcsolatosan, mert innentől kezdve már elérhetővé válnak a kutatások is. Itt is van. Research. Itt vannak a különböző hullámvasutak, itt vannak a különböző játékok, amelyekhez pálya fog kelleni. Ezeket még mind nem lehet kikutatni. A játék ebből a szempontból úgy fog működni, hogy minden nap kapunk meghatározott mennyiségű kutatási pontot, és amikor ezek összegyűlnek, majd akkor tudjuk a kutatásokat elkezdeni, és ez minden nap azonos időben fog történni, úgyhogy majd ezt még meg kell várnunk, mire megkapjuk a kutatási pontokat. Egyelőre még csak kapkodom a fejem sokféleség láttán, de legalább a parkot már sikerült beindítani. Építsünk egy újabb játékot. Itt meg közben rengeteg ember föl is gyűlt, de úgy tűnik, hogy ez ennek a játéknak egy sajátossága lesz, hogy rengeteg emberrel számolhatunk. Vannak itt jó kis hullámvasutak, és ezek közül bizonyosakat már rögtön az elején le lehet rakni. Én mondjuk most mégis arra gondoltam, hogy nekem ez a River Track, ez igencsak tetszik, hogy drága lesz az egészen biztos, végezzünk némi takarítást itt, és ez abból a szempontból is nagyon jó, hogy azáltal, hogy kivágjuk a fákat, pénzt kaphatunk. Hát nem tudom, ehhez a környezetvédők mit szólnak, de tulajdonképpen, ha itt kiírtanám az egész erdőt, akkor egészen komoly pénzmennyiséghez juthatnék. Most lerakom ezt a nagy épületet, hát játék tulajdonképpen ez. Szerintem talán ez így teljesen jó is lesz. Még majd tesztelni is kell ezt a dolgot, hogy hogyan működik. És ugye ide már nem fog elérni az energia, úgyhogy ide beépítek egy utat kizárólag a dolgozóknak, ne jöjjön ide más, és itt pedig kell nekünk ez az elektromos elosztó. Ebből szerintem teljesen jó lesz nekünk a sima is, nem kell ezt túl tolni. Megkeresem az elektromos elosztót, be is fogom szívezni szerintem. Itt beírjuk, hogy distributor. Csak nem tudni helyesen írni. Akkor ezt itt meg is találjuk, beszívezzük, és ide ezt be is lehet tenni, és annyi a feladat, hogy még össze kell kötni. Innentől kezdve már kéne, hogy áramot kapjon, de nem fedi le teljesen. Jó, akkor még beljebb kell tenni, úgy ide. Aha, és az a problémája, hogy nincsen elég energia. Jó, megnézzük, hogy visszateszem ide, mert itt mégiscsak szerencsésebb, és akkor viszont ez azt jelenti, hogy kell nekem vennem még egy generátort, mert hogy ez zabálni fogja az áramot.
Ezt is beszívezzük. Lerakjuk ide. Most ezt itt bekötjük. És még mindig nem elég, ne szívassál. Hát akkor még egyet kell venni. Mese nincsen. Egyébként szerintem ebből majd lesznek nagyobbak is. Most már jó. Annak ellenére is megkapja az áramot, hogy nem teljesen fedi le, de ha már egy részét lefedi, akkor már jó. És akkor jöhet az építkezés. Egyrésztről le kell tesztelni a dolgot, bár itt igazából a tesztelésnek annyira sok értelme nincsen, mert hogy ez már egy készen kapott, bevált dolog, de ám legyen. Itt közben az Upswing nevezetű játék, ez a hajó, ez már elkezdett leromlani, és igen, mivel szünetet tart az illető, ezért akkor vegyünk föl egy másikat, aki ugye ez a Ride Attendant lesz, és akkor ő viszont máshová kapja majd a szünetét. Méghozzá, de úgy látom egyébként, hogy ebben okos a játék, hogy eltérően osztja ki a szüneteket. Jó, akkor ezzel nekem már igazából nem kell foglalkozni. Újra tud indulni az Upswing. Itt a teszt az szerintem sikeresen végbe ment. És akkor ide már csak meg kell építeni az ide tartozó bejáratot. Itt érdekes, nem kínálja föl helyből, de nem baj, van itt nekem. Ez lesz majd az ide tartozó bejárat. Kicsit még megkanyarintom, hogy többen tudjanak ide jönni, és még kell a kijáratot is megépíteni, de ez már az egyszerűbb része, csak ugye viszont meg kell mindenképpen építeni, mert máskülönben beragadhatnak, és az nem fog jót tenni a megítélésünknek. Így lehet ezt másolni. Okés. Nyissuk is meg. Ezt a nagyobb volumenű vízi játékot. Fásítás, bokrosítás. Egyébként még ide lehetne köveket is. Az is eléggé jól néz ki, igazából random is le lehet rakni, csak zabálja a pénzt. Ez a probléma mindösszesen. Na nézzük, el fogtok ti ide jutni? Szerintem előbb vagy utóbb. Ez is menni fog. Különböző lámpákat is lehet majd építeni, mert egy idő után be is fog sötétedni. Egyelőre ezt fogom lerakni, aztán majd meglátjuk, de mondjuk vannak itt olyan lámpák is, amik talán szebben néznek ki. Ó, meg ilyen és kis mítikus. Ez egyébként nagyon állat.
Szinte már várom, hogy sötét legyen. És ez lesz a mi parkunknak megfelelő, tulajdonképpen ez az Aquatic Lamppost. Úgy látom, hogy el is kezdték használni a dolgot, és hát természetesen van egy ilyen fedélzeti kamera is, amivel nyomon lehet követni a látogatóknak a kalandjait. Ez a log fume kategória tulajdonképpen, tehát ez a farönkjáték, és eléggé jól lehet látni a parkot is, az arcok pedig megfelelően szépen kidolgozottak, a hajak egyedi színűek, ugye itt ez a zöld haj például, most itt még meg is fordulunk, de különböző kamera beállításokat is lehet, ez talán mondjuk nem annyira jó, de ez mondjuk, hú, és ez még most elkezdett visszafelé menni, na én erre föl nem ülnék. Igen. Közben pedig problémát is jelzett a játék, úgyhogy mindjárt megnézzük, hogy mit tudunk tenni, de talán már megoldottátok? Úgy tűnik, hogy ide lehetséges, hogy elférne majd egy javítás, egyébként lehet rögtön javítást kérni, vagy azt mondjuk, hogy egy emergency call-al sürgős javítást kérünk, és akkor ahogyan oda megy a mechanikus, úgy ezt meg tudja szerelni, vagy azt mondjuk, hogy ne is menjen oda a mechanikus, hanem rögtön fizetünk érte, és akkor azonnal megoldódik a probléma. Nyilván minél jobban le van robbanva a gép, annál inkább többet kell ezért fizetnünk. Kis buborékok, ahogy felszállnak. Be lehet állítani azt is, hogy nappal vagy éjszaka legyen. De ha azt mondom, hogy nem állítom be fixre, akkor most 12 óra 18 van. Egyébként most, hogyha fölveszem a leggyorsabbra is, akkor is viszonylag lassan fog menni az idő. Tehát ez mindenképpen egy érdekes dolog. Elég sokára lesz sötét, de hogyha meg sötét lesz, akkor viszont elég sokáig lesz sötét, viszont ezzel a torccsal, vagyis a fáklyával ki lehet annyira világosítani a parkot, hogy ez ma jól nézzen ki. Jó, építkezzünk még tovább, szerintem. Úgyis van bőven még, amit lehet építeni, például ez a The Cube. Ez például egy ilyen dolog, és ez ide el is fog férni. Tulajdonképpen nem is kell ezt nagyon túltolni, mert ide jöhet az entrance, ide pedig az exit. Kössük össze. Most válasszunk valami vidámabbat, sőt akár le is lehet másolni egy meglevőt, de úgy tűnik, hogy csak olyat, ami azonos kategóriába tartozik, tehát le tudom másolni ennek a textúráját, de már nem tudom lemásolni mondjuk a normál útnak a textúráját. És akkor ide pedig kell, hogy jöjjön még egy elosztó, egy elektromos elosztó, viszont kötve hiszem, hogy lesz nekünk elegendő energiánk. Bekötjük, de ha nincsen, akkor adunk még egy generátort. Zabáljuk a generátorokat, remélhetőleg egy idő után ki is lehet fejleszteni olyat, ami többet fog tudni. Kapsz ide még egy generatort,
És akkor elvileg elegendő kell, hogy legyen az energia. Közben viszont a pénzünk az jön föl, szerencsére, úgyhogy így ez azért egy jó dolog. Kérek egy gyors javítást ide a River Tracknek, meg ennek az Upswingnek is. Ezt már nem fogom kifizetni, hanem jöjjön ide a szakember, azt szerelje meg. Jó, most már ezt is meg lehet nyitni, szerencsére. Lehet különböző automatákat is létrehozni. Például van itt egy ilyen vegán automata. Pizza az már van, meg ilyen pipshot is. Akkor legyen egy szóda automata. És még ez a Soda Lightful is jöhet, csak akkor még kukákat is helyeznék el, úgy mindenképpen. Hogy itt, hogyha éppen megitták az italt, akkor legyen hova kidobni az üres dobozt. Itt van ilyen hatalmas nagy eukaliptuszfa, 2 lerakok. De még a medium is rendkívül nagy, úgyhogy maradjon csak ez a pici, meg 1-2 pálmafa. Aztán majd nagyon sokfajta dolgot lehet még építeni. Ezek a japán cseresznyefák tök cukik. Mondom, itt a kiskacsától kezdve a bokrokon keresztül például ezek a nagy hedgek is, sőt akár, ha akarod, akkor saját magad is létrehozhatod a különböző játékokat, már úgy, hogy az alapjaitól kezdve építheted föl. Szerintem ez az a rész, amit én ki fogok hagyni, mert ebben eléggé béna vagyok, de akinek ez tetszik, az nyugodtan ezt is megcsinálhatja. Én inkább ilyenfajta dekorációt gondolok, és így is eléggé jól fog kinézni majd ez a park. De hát mondjuk egy vidámparki játéknál nem is azt mondom, hogy alapelvárás, de eléggé jó, hogyha ennyiféle dolog van, amivel lehet építkezni. Itt például, hogyha nagyon akarok, még egy kis kagylókat is letehetek, még a kutya nem fogja megnézni. De a különböző korralok, akkor ezek a különböző repkények, amiket lehet egyébként falra is tenni, de ez már egy speciális technikát igényel, illetve a különböző speciális effektek. Hogyha ide kattintasz, akkor ugye meg be tudod szívezni. Egyelőre, itt a tűz jegyében lerakok 2 ilyen emittert, illetve vannak épületek is, teljesen az alapjaitól föl lehet egyébként építeni, hogyha az ember akarja, de lehet az is, hogy készen megveszi. Például mondjuk egy ilyet. Én azt mondom, hogy ebből a szempontból nem olyan az egész, mint a City Skylines, illetve a városépítő játékok, mert itt mindenfajta gicsel fér szerintem. Tehát ebből nem csinálunk problémát, meg abból sem csinálunk problémát, hogy ide majd kéne szerintem még egy út. Lehet, hogy ezt a szervizutat, ezt úgy fogjuk megoldani okosba, hogy ide bekötjük. Na, de nem ilyen barbár módon, hogy ez hogy néz ki. Igen. Csak ez a baj, hogy onnantól kezdve aztán hogyan tudja majd az ember ezt kijavítani. Ki tudja. Csak akkor már ne így. Hanem megfogom. És azt mondom, hogy
másoljuk le ezt az eredetit, és akkor így van benne egy pici könyök, de az nem probléma. Tehát ezt azért csinálom, hogy ezt itt ki tudjam lőni, még ezt egy picit itt változtatom annak érdekében, hogy ne legyen ilyen borzalmas ronda. Hát ez így is eléggé ronda, de mindegy. Majd befedjük fákkal, ahogy szoktuk. Ezt itt lemásolom, és akkor meg kéne próbálni itt ezt emellett elvezetni. Mert hogyha ezt el tudjuk így vezetni, akkor itt létre tudunk hozni egy újabb kört, hogy szintén tudnak majd közlekedni látogatóink, akik egyébként egyre többen vannak. Így is van. Kicsit itt díszítem. Még ezt. Hogyha itt eljönnek, akkor majd normálisabb körülményeket találjanak, mint csak a különböző szolgáltató épületeket. Tűnik, hogy föl kéne venni még egy mechanikust, aki már mehet is oda. Az életmentő az majd a medencékhez kell, jöhet még egy janitor, és jöhet egy pár olyan ember is, aki szórakoztatja a jó népet. Például egy ilyen cápa, meg egy dinó. Neked itt az a problémát, hogy ezt nem tudod elérni, akkor viszont mégiscsak vissza fogom ezt építeni. Bár nem el tudja érni. Most látom, hogy el tudja érni, bár nem könnyen, de el fogja tudni érni, jó. Ezeket pedig itt kitöltöm fákkal, hogy ne nézzen ki olyan rondán. Az a kitöltjük fákkal, ez mindig beszokott válni. Sőt, hát akár vannak készen olyan alkotások, hogy az csak na. Akár még egy ilyet is le lehetne rakni, de most nézzük csak a sima fákat. Mondjuk egy kis bengáli bambuszt. Meg akár. Ez lehet nagyobb is. De nekem nagyon tetszenek ezek a fajták is. És ugye ennek itt gyakorlati jelentősége is van, mert hogy ezáltal sokkal szívesebben jönnek majd ide a látogatók. Sikerült már ezt megszerelni? 1-2-H4. Ha nem, akkor az azért van, mert hogy rosszul tettem le. Most már jó lesz, igen. Mindenképpen kell, hogy simuljon az úthoz. Ez itt micsoda? Szerintem az, hogy itt az utat sikerült lecsűrni. Akkor így. Most már jó lesz. Így, most már elvileg be tudnak jönni, meg ki tudnak menni. Csak még lehet, hogy itt is. Aha. Jó. Tele van ez a játék meglepetésekkel. Itt van probléma, meg itt van probléma. Most már elvileg nincsen probléma. Ettől függetlenül kijelzi ezt a dolgot, hogyha még egyszer kijelzi, akkor nem tudom, hogy mit csinálok, mert elvileg pedig most már jó lesz. Fölveszek még egy ilyen Ride Attendant-et, és akkor nézzünk mára még egy játékot. Van-e valami jó kis hánytatógép?
Úgy látom, hogy csak nagyobb, vagy esetleg csúszda. Jó, hát megmutatom akkor a medencét is. Még a mai alkalommal. Szerintem kezdjünk egy ilyen starter pullal. Ő neki kelleni fog az is, hogy megfelelő legyen a környezet. Valamint ugye nem is tudják még egyelőre elérni, de ebből nem csinálunk gondot. Egyelőre azt jelzi, hogy nem biztonságos a medence, mert hogy nekem ehhez kelleni fog egy olyan, aki felügyeli, és ez lesz az életmentő. A Baywatchból ismeretes lehet az életmentő, és itt lesznek ezek a pool extrazok, ez kell nekünk, tehát ez a lifeguard post elsősorban, hogy be tudja jól látni az életmentő bácsi ezt. Tehát mondjuk így, hogyha így próbálom lerakni, akkor így. Ez jó lesz. Ide fölvesszük most a bácsit, aki valójában egy néni. Szépen ide már oda is ülhet. És még mindig nem tudják elérni az egyes számú swimming poolt. Most már ez menni fog. És ehhez viszont kelleni fog nekik öltözőszoba. Valamint, ami még ide kerülhet, a különböző extrák, hogy mondjuk be tudjanak mászni a medencébe, illetve ezek a kis hullámgépek. Ez egyszer, és amúgy egyébként az lenne a jó, hogyha oda tudna azonnal vinni a játék, amikor azt mondja, hogy nincsen öltözőszoba, oké, nincsen öltözőszoba, akkor oda tudna vinni rögtön, hogy akkor hol találjuk az öltözőszobát. Ez most így egy idő lesz, mire ezeket meg fogom keresni. És ilyenkor ki kell lőni a szívet, hogy megtaláljuk. És itt van az öltözőszoba. Egyelőre egy ilyenünk van. Még most tuti nem fogják használni, amúgy sem. Ide ezt lerakjuk. És bekötöm már is úttal. Lehet, hogy ez még mindig nem elég közel található ehhez. Próbáljuk meg így. Itt mint hogyha elkezdett volna rásimulgatni. Így. Ez már elég közel van. Még úttal bekötöm. És akkor amint eláll az eső, akkor már tudnak is majd bemenni. Itt van az emberünk. Figyeli a semmit egyelőre. De most ezt megint nem értem, hogy miért szopat ez a játék, mert hogy elvileg most már el tudják érni ezt a dolgot. Nyitva is van, és itt még tudnánk felszerelni még egy lifeguard chairt. Most nem fognak oda menni, mert leszakadt az ég, de az ne számítson. És ide köré pedig akkor betelepítem a fákat. Majd legfeljebb kivágjuk a későbbiekben, hogyha valami olyan lesz. Még itt ezt lehet igazítani. Arrébb lehet rakni. És akkor amint elállt az eső, már jöhetnek is a látogatók. Szerintem még ide meg lehet építeni egy utat, de akkor már inkább így. Még hogyha csavaros, akkor is gyorsabban fognak ideérni. Ja, és padok. Hát természetesen az elmaradhatatlan. Padok és kukák. Valamint egyébként, hogyha akarjuk, akkor még csúszdát is lehet ide rakni, de lehet, hogy inkább akkor ezt fogom lepakolni. Igen, ez egyszer.
És ide is kell nekünk, ide viszont már tényleg kell nekünk majd egy bejárati út. Oké, és leteszteljük. Placs! Jó, ez is nyitható. Ja, hogy ezt most mind le kell nekem tesztelni? Ó, apukám! Hát aztán tényleg tudjátok, hogy hogyan kell ezt elbonyolítani, és, na figyeljé, egyenként kell megnyitni. Egyenként kell az összes csúszdát megnyitni. Na te ilyet még nem. Majdnem mondtam, hogy mi. Hát még kell egyenként megnyitni, hogyha le lehet rakni egybe is. Ó, nagyon jó. És le is fogyott 54 000-re a pénzünk, úgyhogy most már gyerünk gyorsan. De addig úgyse fogják használni, amíg esik az eső, úgyhogy az upswingünk rossz állapotban van. Emergency call, nem fogok 1100-at arra költeni, hogy felújítsák. Igen, közben itt ma megjelentek az esernyőkkel, de jönnek be, mint az állat. Jó, ez nagyon jó egyébként. Úgyhogy ide buszoztatják őket, és akkor szépen mindenki bemászik ide. Mehet ide is a mechanikus. Azt kell, hogy mondjam, hogy legalább pénzügyi problémák nincsenek ebben a játékban, túl azon, hogy rengeteg mindenre kell figyelni, és Monsun, és még nehéz megtalálni bizonyos dolgokat, tehát a menürendszer nem azt mondom, hogy nem logikus, de nagyon sok minden van, ami kell figyelembe venni. Jó, ez is meg van nyitva. Szerintem simán el fog férni már még egy mechanikus is. Úgysem állunk rosszul anyagilag. Ez egyébként azért jó, mert például vannak bizonyos játékok, amit korábban már mutattam a csatornán, például Parkitect, ahol baromira nehéz pozitívba kihozni a parknak a működését, de még a Park Beyond is ilyen. A Park Beyond az nem volt egy nagyon nagy siker, ezt ma már tudjuk, de annál nagyobb csinadrattával lett beharangozva. Ez most szerintem a vegyes és a többnyire pozitív értékelésnél áll, de folyamatosan fejlesztik a Planet Coaster 2-t, úgyhogy ennek megfelelően szerintem majd mindenképpen még érdemes lesz a későbbiekben is ránézni, és azt is tervezem, hogy ebből most akkor egy sorozat lesz. Aha, ezt csak az útra lehetne lerakni, nem baj, akkor építünk ide egy kis utacskát, csak egy ilyen kis kerengőszerűséget. Így. Nem lett nagyon szép, viszont nagyon ronda lett. És akkor ide megpróbálok lerakni pár padot. Egy kis körasztalokat. Itt el tudjátok fogyasztani nyugodtan a pizzákat, meg tudjátok inni az italokat, aztán majd meglátjuk, mennyire fogják használni. Az előbb már benyomultak oda. Az minden esetre egy jó dolog. Okés, akkor én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket, hogyha tetszett ez a videó, akkor egy lájkkal, feliratkozással, illetve megosztással ezt jelezzétek. Köszönöm, hogyha már feliratkoztál, akkor megosztod a videót, hogy mások is láthassák. Ez volt a Planet Coaster 2-nek az első része. A jövő szerdán folytatjuk. Pénteken Warcraft 1-ben találkozunk a pénteki stratégiákban. Mindenkinek kellemes napot kívánok, sziasztok! Hó, és közben már elkezdték használni a medencét is, úgyhogy ezekkel a képekkel búcsúzom mára. Jó nagy csobbanást!
mindenkinek. Sziasztok!